Üdvözlöm az Orvostechnika Kft. Nevében. Kisfilmünkben bemutatjuk az Orvostechnika Kft. És a Biolab GmbH által kifejlesztett kutya, szarvasmarha, ló progeszteronszín mérésének menetét. Vizsgálat változatai. Vizuális teszt. A keletkezett színt a reagens dobozban lévő táblázathoz és standardhoz hasonlítjuk. Mérés. Mikrolabbal vagy labanalyz készülékekkel. Bemutatómat a szükséges eszközök ismertetésével kezdem. Tesztleírás. Kérjük, olvassa el figyelmesen. Lépésről lépésre leírtuk a minta előkészítését. Gépkönyv. A mikrolab használati utasítása. Mikrolab progeszteron. Az Orvostechnika Kft. Terméke. A készülék a kijelzőn megjelenő utasításokkal végigvezeti önt a minta előkészítésében, méri a megfelelő időzítéseket, majd a végső fázisban megméri a minta kék színének intenzitását. A színeződés mértéke arányos a minta progeszteron tartalmával. Mértékegysége nanogram per milliliter. Termosztát. A mérési pontosság növelése érdekében fejlesztettük ki. Célja a reagensek pontos hőmérsékleten tartása. Stopper. A mikrolab felhasználóknak erre az eszközre nincs szükségük. A labanalyz készülékekhez és a vizuális meghatározáshoz csak ezt az eszközt használjuk. Centrifuga. Használjunk centrifugát a plazma vagy a szérum előállításához. Állvány. A reagens csövek tárolásához használjuk. Reagenskészlet. Németországban a Biolab GmbH gyártja. Kizárólagos magyarországi és kelet-európai forgalmazó az Orvostechnika Kft. A vásárlás az Orvostechnika Kft. Képviselőin keresztül is lehetséges. A reagens tárolása 2 és 8 Celsius fokon hűtőben történik. Mérés megkezdése előtt a reagenseket melegítjük fel szobahőmérsékletre. Vásárolható 24 vagy 12 minta megmérésére alkalmas kiszerelésben. A doboz tartalma. Pipetta készlet. Egyszer használatos eszköz. A szérum kiméréséhez használjuk. Plazmafertűnner. Plazma vagy szérumhigító. Marker reagens. Szubsztrát reagens. A színképző oldat. Progeszteron standard. Értéke 5 nanogram per milliliter. A mérés pontosságának ellenőrzésére szükség esetén a készülékek, labanalyz és mikrolab újrakalibrálására használatos. Stop oldat. Csak a labanalyz felhasználók számára. Vigyázzon, erősen maró oldat. Mérőcső. A mérőcső egyszer használatos. A cső falára az állványon látható kék vonal szintjéig antitesteket integráltak. Figyelem! A tároló zacskóból a levegőt szorítsa ki, és gondosan zárja vissza. A netszívó géleket ne vegye ki. Miután sorra vettük a szükséges eszközöket, kezdjük el a minta előkészítését. Vérvétel. A pontos mérési eredmény érdekében kérjük, ne mérjen hemolitikus vagy lipémiás mintát. Nagyban befolyásolja a progeszteron értékét. A megbízható eredményt a klotaktivátoros vagy natív szérumos csőbe történő mintavétel biztosít. Amennyiben 1 óránál tovább tárolja a mintát, a centrifugálás után a szérumot szeparálja el egy külön tároló csőbe, és tegye hűtőszekrénybe. 8 órán túli tárolás esetén fagyasszuk le a mintát.
Termosztálás. Vegyük elő a reagens készletünket a hűtőszekrényből. Körülbelül 30 percig várjunk a munkakezdéssel. A szubsztrát és a plazmafertőnél csepegtető üvegeket tegyük a nadrág zsebünkbe. Vagy a pontos hőmérséklet betartása érdekében javasoljuk a mikroterm termosztát használatát. A csepegtető üvegeket tegye a megfelelő furatokba. Csatlakoztassa az adaptert. A készülék elején lévő kis zöld lámpa villogó fénnyel világít. Helyezzük a mérőcsöveket az állványba. Új sorozatszámú reagensdoboz használatakor 2 minta megmérését javasoljuk. Első pozícióba az 5 mg/ml értékű standardunk, második helyre a mérendő minta kerüljön. Bemutatónkban csak a standardot mérjük meg. A tárolózacskót a levegő kiszorításával gondosan zárjuk vissza. A netszívó szilikagért ne vegyük ki. Alkoholos tollal húzzunk egy vonalat a cső falára. Erre azért van szükség, hogy a mérőcsövek a megfelelő pozícióba kerüljenek be a mikrolab mérőküvettájába. A vonal a fekete tömbön elhelyezett fehér ponttal egy irányba legyen. Kapcsolja be a mikrolabot. A sípoló hangig hosszantartva nyomja meg az on-off gombot. A készülék akkumulátorról és hálózati feszültségről is képes működni. A bemutatkozás után a készülék kijelzőjén a következő feliratot látjuk. Kutyatext max 6 minta. Ez azt jelenti, hogy a készülék párhuzamosan 6 minta mérésére alkalmas egy menetben. Termosztátunkban a jelzőfény folyamatos zöld fényre váltott. Kialakult a megfelelő hőmérséklet. Kezdődhet a munka. Nyomjuk meg az Enter gombot. A továbbiakban figyeljük a készülék kijelzőjét, és járjunk el annak utasítása szerint. Adagoljunk 200 mikroliter mintát a testcsőbe. Jelenleg egy 5 ml-es standardot használunk. Vegye le a kupakot, majd távolítsa el a zárógumit. Ujjahegyével teljesen nyomja össze a pipettán lévő hólyagot. A pipettát helyezze be a mintába. Engedje fel a hólyagot, mert a szükséges minta felszívásra került. A mintát adagolja a mérőcsőbe. Nyomja meg az Enter gombot, a készüléket így értesítettük arról, hogy a műveletet elvégeztük. Adagoljunk hozzá 6 csepp plazmafertőner oldatot. A termosztátból vegyük ki a sárga színjelölésű csepegtetőt. Csavarjuk le a kupakot, töröljük meg a csepegtető csúcsot egy tiszta papírtörlőkendővel. Függőlegesen tartva csepegtessünk 6 cseppet a mérőcsőbe. Nyomja meg az Enter gombot, a készüléket így értesítettük arról, hogy a műveletet elvégeztük. Rázza 10 másodpercig az állványt. A rázás művelet alatt a készülék sípoló hangot ad, egészen a művelet végéig. A rázási művelet végétől a készülék méri a reakcióidőt. Azt az időt, míg a mintában lévő progeszteronok a csőfalán lévő antitestekhez kapcsolódnak. Az időzítés végén sípoló hang jelzi, hogy a kezelő készüljön fel a következő művelet elvégzéséhez. Vegye elő a marker reagens, kopogtassa 2-szer az asztalra, majd csavarja le a kupakot, törölje el meg a csepegtető csúcsot egy tiszta papírtörlőkendővel, függőlegesen tartva csepegtessen 2 cseppet a mérőcsőbe. Nyomja meg az Enter gombot,
a készüléket így értesíti arról, hogy a műveletet elvégezte. Rázza 10 másodpercig az állványt. A rázás művelet alatt a készülék sípoló hangot ad, egészen a művelet végéig. A rázási művelet végétől a készülék méri a reakcióidőt. Azt az időt, míg a marker kapcsolódik a cső falán lévő antitestekhez. Az időzítés végén sípoló hang jelzi, hogy a kezelő készüljön fel a következő művelet elvégzéséhez. Mossa ki 6-szor a csöveket. Állítsuk be a vízcsapot. Hideg víz folyjon. A vízsugár legyen közepes. Körülbelül ilyen. Egy hirtelen mozdulattal borítsa ki a cső tartalmát. Tartsa ferdén a csövet a vízsugárba úgy, hogy ez közvetlenül a cső falára folyik. Várja, míg a cső tele van vízzel, borítsa ki. Rázza ki a maradékot. Ezt ismételje meg 6 alkalommal. Végezetül alaposan rázza ki a csövet úgy, hogy a lehető legkevesebb csepp maradjon a cső belső falán. Nyomja meg az Enter gombot, a készüléket így értesítettük arról, hogy a műveletet elvégeztük. A termosztátból vegyük ki a kék színjelzésű csepegtetőt. Csavarjuk le a kupakot, töröljük meg a csepegtető csúcsot egy tiszta papírtörlőkendővel. Függőlegesen tartva csepegtessünk 12 cseppet a mérőcsőbe. Ellenőrizzük le a folyadék szintjét, amennyiben a meniszkusz nem magasabb a kék vonalnál, csepegtessen hozzá. Törölje meg a cső külső falát. Soha ne fogja meg a cső alsó részét. Lötyögtesse meg a csövet, és tegye be a mérőtérbe, figyelve a vonal és a fehér pont egybeesésére. Nyomja le a csövet, amíg lehet. Mérés várjon. A színképződés nélküli állapotot méri a készülék. Vegye ki a csövet, és tegye a termosztátba. Ha nincs, az állványba. Második csőbe 12 csepp szubsztrát. Amennyiben csak egy csövet mérünk, várunk a következő utasításig. A sípoló hang a végső mérések elvégzésére hívja fel a figyelmünket. Végső mérések. Nyomjuk meg az Enter gombot. Vegye ki a csövet a termosztátból, vagy az állványból. Lötyögtesse meg, tegye be a mérőtérbe, figyelve a vonal és a fehér pont egybeesésére. Mérés várjon. A színképződés végét a progeszteron szinten fordítottan arányos szint méri a készülék. Vegye ki a csövet, és tegye a termosztátba. Ha nincs, az állványba. A progeszteron mért értéke 4,8 nanogram per milliliter. Jól dolgoztunk. Nincs szükség kalibrálásra. A színösszehasonlítás is jól mutatja. A szín az ovuláció közeli értéknek felel meg. Amennyiben az eredmény nem megfelelő, kalibrálnunk kell. A kalibrálás menü a főmenüből érhető el. Nyíl jobbra és Enter gombok használatával. Majd követni kell az utasításukat. A mérés után a készülék önmagát hitelesítette. Köszönöm, hogy végighallgatta bemutatónkat. További sok sikert kívánok munkájában!